Ez az autó kettős személyiséget képvisel. Az egyik az, hogy kényelmesen tudsz vele utazni, egy nagyon-nagyon kellemes luxus autó. Viszont van benne egy DSC off gomb, aminek két állása van. Az egyik állásnál részben kapcsolja csak ki az autónak a menetstabilizátorját, illetve van egy második, ahol amikor abszolút teljesen ki kell kapcsolni, akkor viszont nagyon észnél kell lenni. Tehát akkor szó szerint mondom, egy vadállat lesz. Sziasztok, itt vagyok két másik hatos tulajjal Szombathelyen, és YouTube-ról, illetve Facebookról összegyűjtöttünk néhány ilyen kérdést, amelyet tőletek kaptunk. Világ minden tájáról kérdezgettek kommentelők. Palcsó Flórián kérdezte, hogy tudnánk-e adni neki egy-két tanácsot a 645C-nél, hogy mire kell ügyelni vásárlásnál az olajfogyasztáson kívül? Ez egy nagyon jó kérdés. Nagyon fontos az, hogy milyen tulajtól veszed az autót. Szerintem a legfontosabb az, hogy ha odamész egy olyan garázshoz, vagy egy olyan házhoz, ahol látod, hogy az illető is tényleg a garázsban tartotta az autót, illetve tényleg ki van takarítva minden, akkor valószínűleg az autó is olyan lesz. Nyilván, hogyha egy olyan helyről fogod megvenni, ami egy ilyen lepusztult helység, akkor azért illendő mindenképpen jól átnézni az autót. Hogyha van alkalmatok rá, akkor inkább fizessetek a tulajnak, vagy kérjétek el egy hosszabb körre az autót, ahol tudtok vele menni legalább 20-30 kilométert is, mert ezek a motorok rendkívül nagy feltöltési mennyiséggel rendelkeznek. Mint ahogy említettük, a motorolajból is 10 liter kell bele, a hűtőfolyadékból is 14 liter, ezeknek a folyadékoknak kell egy bizonyos idő, míg felmelegszik. És utána, hogyha ez a kékes füst megjelenik, akkor tudjátok eldönteni, hogy van annyi pénzetek rá, van annyi tartalékotok rá, hogy felújítsátok a motort, vagy inkább keressetek egy másik olyat, amivel kevesebb az ilyen jellegű probléma. Én itt vettem Magyarországon az autót, Pécsen. Ez egy BMW szervizes srácé volt. Ő is foglalkozott vele, meg eleve ő is úgy vette meg az autót, hogy odafigyelt mindenre, hogy milyen az autó, honnan jött. Az enyém jobbkormányos, nem én hoztam be, úgy hozták nekem be. Lényegében kaptam 4-5 képet az autóról, sárvédő volt repett, belső műanyagok, kéderlógott, futómű ki lett cserélve. Tehát nem tudom igazából lekérdezni, hogy milyen az előélete az autónak, szervizkönyvet nem kaptam hozzá. Egy nyomottáron vettem, 285 000 kilométer van jelenleg az enyémbe, 2004 júliusi MS replikát csináltam belőle, de hát ez lényegében a hajtásláncon nem javít semmit. A másik kérdés, hogy milyen olajat vesztek bele. Az olajcsere intervallum igazából ez 30 000 kilométerenként van előírva gyárilag, de ez rettentően hosszú. 10-13 000 kilométerenként cserélem a motorba az olajat. Nekem manuális a váltó, ami közkívánatra egy igen különlegesség. A váltóolajat már azért lecseréltem benne, az enyémben 225 000 kilométer van. Véleményem szerint érdemes azért egy ilyen kb. 3 vagy 4 motorolajcsere alkalmával lecserélni az automata váltóban, illetve a manuális váltóban is ugyanúgy az olajat. Differenciálműről pontosan nem tudok nektek szolgálni, azt is illő azért lecserélni 100 000 kilométerenként egyszer biztosan. Krisztián, te milyen sűrűn cserél az olajat motorban? Én is 10 000-enként cserélem. Én a gyári olajat használom, a Castrol 530-as. Váltóolajam az nekem is most lett cserélve 100 000 kilométeren belül, azon belül mindenféleképpen legyen lecserélve. A differenciál még nem volt. A szűrőkre kitérve, én Manfilter szűrőket szoktam belerakni, ez egy olyan szívómotor, ami nem MS motor, ezért egy szívó tere van, pontosítok, egy légszűrője van. Míg a V10-eseknél, illetve az összes MS motornál, ami V motor, tehát V8, illetve V10, annál pedig már mind a két oldalt megtalálható, ugyanúgy a levegőszűrő, illetve a V12-eseknél is. A Holland szűrője mind a két oldalt van, ugyanúgy megtalálható, könnyen elérhető, könnyen szerelhető. A pollenszűrőkből lehet bele, nagyon teljesen mindegy, hogy milyen márkájú teszel bele, lehet Bosch is, lehet Málét is, lehet Manfiltert is, ami a ti
szájatok íze szerint megtetszik, igazából ott nincs nagy különbség. Nálam fékolaj volt cserél, diffiolaj nem volt cserél, motorolajat az 15 000-enként szoktuk körülbelül cserélni. A Liqui-Moly volt legutoljára benne, meg előtt ez a Q8 kuwaiti olaj volt benne, csípi az olajat, de ilyen 2000-2500-anként fogy el egy liter. Nem megyek rengeteget az autóval, éves szintén 10 000 maximum. Hát én eddig 30 000-et mentem. Sokkal több, mint 3-szor annyit. Én is 30 000 km. Éves 30 000, én akkor a legkevesebb. Én inkább városba használom, ők ketten pedig inkább ti. Autópályán. Vegyes üzembe. A váltóolajat cseréltem, 54 000-ből sikerült. Ugye nálam 6 HP26 automata, Steptronic 6-os váltó van, mint a Krisztián nevező, és automata váltós. Le lett cserélve olajszűrő, sok minden nem csinált, picit jobb lett a váltás, finomabb lett, de magát a Citroen, a Wander problémát nem oldotta meg, illetve a váltó szolenoidokat kéne kicserélnem, mert néha ránt egyet hatalmasat, üt egyet a váltó. Ez állítólag ennek a hibájából lehet, de nem kizárt, hogy komplett váltófelújítás szükséges. Mennyi ez egy bontott váltó? Kb. 220 000 körül? Állapot függő, ugye? 180-170 000 körül láttam ez egy bontott automata váltót. Körülbelül. És a kézi hatos az... A bontottat nem láttam, gyáriba 5000 euró. Ez az 540i, nem? E39 vagy attól különböző váltó ez? Ez különböző váltó, pontosan nem tudom melyik sorozatba tették bele ugyanazt a hatos váltót, viszont a fokozat kiosztása eléggé hosszú. Mondom, mint az 545-nek, abból is készülhetett kézi. Igen, tehát az 545-ös az tulajdonképpen ugyanez. Mennyit fogyaszt 100-on a 645-ös? Tudom, hogy 300 lóerő felett már nem nézzük a fogyasztást, de nekem ez fontos lenne. A fogyasztásról igazából ilyen jellegű autóknál vicces beszélni, de 100-nál egy olyan 8,6-8,8 között volt, autópályán 130-as utazó tempónál 9,3-9,5 között azért bőségesen megáll. A városi fogyasztás pedig 12 és 14,5 liter között azért meg tud állni. Krisztián? Hát nálam is hasonlóak, 7,6 litertől akár 25-30 literig is föl lehet vinni. A fogyasztás például nekem egyszer 100-as átlagsebességnél volt 7,6-os átlagfogyasztásom, de összességében az átlag nálam 11,9. Amikor fölmegyek vele hülyéskedni a hegyekbe, ott például egy 150 kilométeres túra egy tank, 70 liter. Normál használat mellett? Akkor 600 kilométer. Adré kérdezi Franciaországból, milyen márkájú trafókat, gyújtógyártyákat ajánlatok a 645-höz, melyikkel jobb a teljesítmény? Teljesítmény az nem fog változni külön, hogy milyen márkájút fogsz belerakni, de a gyárja tudtommal Bosch, és jelenleg nekem is amúgy az volt egy darab cserélve, tökéletesen működik vele. Gyártyából teljesen mindegy, hogy miért teszel bele, az a lényeg, hogy a gyárihoz a lehető legközelebb álljon. Én az NGK-ra szavazok, de léteznek más jó gyártyák is. A következő ugyebár ez hengerenkénti 4 szelepes, tehát 32 szelepről beszélünk a V8-as motor esetében. A motor az így száraz súlyában 213 kg, ami annak tekintetében nagyon kevés, hogy egy E36-os BMW-nél a Coupé E36-os BMW 328-as motorja az 170 kg. Ez Bosch Motronic vezérlés kapott, egy Valvetronic vezérléssel lett külön megfűszerezve, tehát így a szívó és a kipfogó oldalon is van szelepvezérlés, ezáltal a motor rendkívül hatékony. Mondhatjuk azt is, hogy ez a motor majd csak nem, hogy fogyasztásra optimalizált, egy ilyen 100-as tempónál 8 liter alatt is el lehet vele járni, 130-as utazó tempónál közlekedve is ilyen 8,8 illetve 9,5 liter között tud alakulni a fogyasztása, attól függ, hogy mennyire kell előzgetnünk. Illetve, hogyha elkezdjük komolyabban venni a tempót a német autópályán nyilván, akkor ez a csillagos égig is mehet, erről nem tudok pontos fogyasztást mondani. Viszont ami lényeges, hogy tényleg rendkívül kulturált a motornak a járása, a váltófokozatok, ami nagyon érdekes még, hogy egyesbe körülbelül ilyen 65 a váltónak az áttétele, 65 km/h-ig lehet forgatni, kettesben majdnem 110-et megy a motor, harmadikban 170 körül, negyedikben már 220, és még mindig van két fokozat, ötödikben körülbelül a 240-250-et tudja, és még van a hatodik, ugyebár ahol már az A7-os ilyen 260-270 km/h is elérhető. Edmund Eldegrill írta, hogy a belső elég műanyagos és olcsóbb érzetűbb, mint a Mercedes CLS. Ült valaki CLS-be? Én nem. Én sem ültem. Én sem ültem.
Azt tudom, hogy az M6-nak elvileg gyári Alcantara a tetőkárpitja, kézzel varrott nappabőr, a műszerfal, az ajtókárpit borítás, a középkonzol. Én arra gyúrok most, nem olcsó, nagyon ritka cucc, de megpróbálom beszerezni. Egyébként a sima hatos bele az PVC, használtak bőrt is, felszereltség függő, hogy mit kérsz az autódba. Gondolom az individuálnál meg a faceliftes modelleknél az javítottak a belső minőségérzete. Megjelent a Saatchi szólt alumínium középkonzol, diszlétszett. Ezekbe is lehetett kérni nappabőrt például. Az enyém is az. Igen. Nem tudom, hogy kaméleonbőr lehetett ezekben, mint a 46-nál más textúrájú volt. Tiédben másabb a textúrája. Az enyém a nappabőr. Más a textúrája. Egészen más a szabása is. Úgyhogy ezzel nem értek egyet. Szerintem annak idején nagyon-nagyon sokat letett a BMW az asztal, és nagyon sokat fejlesztettek a modellen, meg nagyon összeszedték magukat, hogy a BMW-n egy Prestige kupét, a 7-es Prestige kupéját megalkossák. Hát ugye itt a hajtáslánccal a motor itt, ami a leginkább gondokat okozó aspektus itt a V8-ak, de még mindig jobbak, mint az újabbak, nem a biturbós V8 blokkok. Így van, tehát azok a középre helyezett, a két hengersor közé bele helyezték a turbófeltöltőt, és akkora nagy hő teljesítmény van, hogy igazából tényleg a tömítések is sokkal hamarabb előregednek, mint mondjuk ezeknél a szívóknál. Ilyen szempontból a mi motorjaink sokkal megbízhatóbbak és időtállóbbak még ehhez képest is. És igazából a szívó V8 belefuthatunk jóba is, meg hát a másik végletbe is. Amit ugyebár az legelején említettem, hogy attól függ, hogy milyen embertől veszed. Aki igen, tényleg odafigyelt rá, akkor valószínűleg azért megbízhatóbb sokkal az a motor. Amerikában 745-ös Bengal BMW-t hívják az egyik legrosszabb választásnak, de ugye ez az autó azért még hobbibb autó, nem mindegy hát ez sztereotípia egyébként. Sztereotípia. Én megcáfolnám, autó elnézést. Nagyon jó, nagyon potens autó, kimegy a világból tol rendesen, 300 Nm alapjárattól, 450 a vége, 280 a vége körülbelül, ugye? 260. Hát korlátozás nélkül ilyen 207 a gyári korlát, az normális esetben 250 lenne, de viszont ezekben nem mindegyikben van 250-es korlát limit. És így ezért tud 270-et is akár menni az autó, mert a végátétele az engedi. Én még nem néztem. Manuál sebességváltónál szerinted jó-e cserélni az olajat? Nagyon jó kérdés. Minden egyes folyadékot, és ebbe ugyanúgy beleértendő a differenciálmű is, a fékolaj is, mindent rendszeresen feltétlenül fontos, hogy cseréljetek, és cseréljünk. Attól függetlenül, hogy a gyár, illetve a gyártó azt mondja, hogy nem kell benne cserélni, mert long life, az is ugyanúgy folyadék, az is ugyanúgy nagy terhelést visz át. A folyadékoknak ütési szerepe van, kenési szerepe van, amelyek egy idő után így is úgy is elhasználódnak. Nem egy hatalmas nagy összeg, és akkor utána nyugodtan tudtok tovább autózni gond nélkül. Az automatában is ugye lifetime olaj van, szóval elméletileg nem kell cserélni, de ezt ugye mindenki megcáfolja meg. Azt hülyeségnek tartják, szóval ki kell cserélni. Még egy gondolat hozzá, hogy a manuális váltóba körülbelül 2 liter váltóolaj megy bele, viszont az automata váltóba ennek lényegesen nagyobb, 8 és 10 literre tehető a mennyisége. Több helyen olvastam, hogy veszítik az olajat ezek a típusok egy idő után, jellemzően a motor eleje. Ugye a generátor mögötti tömítés, talán akkor van az a vízcső, amihez ez a transfer pipe Amerikából szabadalmaztatott alternatív, ilyen teleszkóp csövet lehet megrendelni $200. Szóval minden egyes nagy köpcentis motorba fogy az olaj. Flaska legyen mindig nála hátul. Persze, abszolút. A Celebszász Simmeringnél kikeményedik maga az anyag a nagy hőterhelés miatt, és akkor átengedi az égéstérbe az olajat, és elég. Úgy olajat nem eszik drasztikusan, hogy ilyen 1-2 ezer kilométerenként 1 liter olaj, hanem egy teljes csere intervallum, tehát 10-15 ezer kilométer alatt, hogyha egy fél liter olajat eszik, legfeljebb annyit kell utána önteni. Még néhány szóval beszéljünk a többi típusról, amit lehetett kapni 2003 és 10 között gyártott E63-as meg 4-es kabriós hatosoknál. A 630-as 2000 talán 5-ben vagy 6 elején hozták be az N52-es motor, Nora 52-es soros 6 hengeres 258 lovas benzinmotorral. Erről mi a véleményetek? Mentek-e ilyesmivel, próbáltátok-e? És mit tanácsolnátok azoknak, akik ilyenben gondolkodnak egy kisebb lökettérfogatú motorra 630-assal, kabrió vagy kupéval?
Nos, sajnos nem volt hozzá szerencsém, hogy 6 hengeres motorú 6-os BMW-t vezessem. Az is ugyanúgy egy motor, mint ahogy a V8-asokban, oda kell figyelni az olajfogyasztásra, ugyanúgy, hogy milyen gazdától vettétek, illetve arra, hogy mennyire van karban az autó, hány kilométer van benne. Az, hogy ez az N52B30, azt hiszem, ugyebár a szívómotor volt 258 lóerővel. Ezt az E63-E64-es szériájú 6-os BMW-t dízelmotorral is el lehetett érni, mégpedig 635D néven. Ez egy 3000 köbcentis, turbófeltöltős, 286 lóerős és bődületes nyomatékú 560 Nm tudó motor. Ez egy nagyon kellemes utítássá teszi így ezt a 6-os BMW-t. A kellemes fogyasztása, illetve a jó nyomaték rugalmassága az abszolút élvezhetővé teszi így is az autót. A dízelmotort azt 3-asba, 5-ösbe, 7-es szériába is ugyanúgy megtalálható, illetve X5-be, X6-ba későbbiek folyamán, viszont ennél a motornál arra érdemes odafigyelni, hogy a bődületes nyomaték az több problémát is okozhat, mégpedig az első az a vezérlésnél a vezérműlánc, egy 200, illetve 300 000 kilométert futott autónál már megnyúlhat olyannyira, hogy ez problémát okozhat a vezérlésben, hogyha nem figyelnek oda rá, akkor akár a motorban is nagyobb kárt okozhat. A motor ugyebár turbófeltöltővel van ellátva, így mivel ez egy utazó autó és sokan autópályán használják, egy magasabb tempónál nagyon magas fordulatszámmal forog, illetve működik az a turbófeltöltő, és hogyha egy pihenőnél vagy egy tankolásnál megállunk egy benzinkúton, és nem hűtjük vissza, illetve várunk vele 1-2-3 percet, hogy visszahűljön maga a turbó, illetve lecsökkenjen a fordulatszáma a turbina járókeréknek a turbófeltöltőben, akkor ezt, hogyha hirtelen leállítjuk, futása az kenés nélkül fog tovább történni, így kenés nélkül, hogyha ezt rendszeresen így csinálják, illetve nem figyelnek oda, hogy visszahűtik egy komolyabb tempójú autópályázásnál, akkor ez viszont igen hamar tönkre mehet. Ennek a felújítása az akár 150 000 kilométertől 400 000 kilométeres időintervallumban vagy futásteljesítménynél jelentkezhet meg. Ez nagyon-nagyon függ a felhasználótól, az olaj mennyiségétől, illetve az olaj minőségétől. A következő az például a dízelmotornál, mivel ez már common rail dízelmotor, így a rélcsőnél a tömítetlenség, a befecskenezésnél, például a porlasztónál is tömítetlenség előfordulhat, és ezekre is érdemes odafigyelni. A váltónál például, hogyha kéziváltós a modell, akkor a kettős tömegű lentkerék a nagy nyomatéknak köszönhetően azt is ebben a 200-300 000 kilométeres sávban mindenképpen le fog kelleni cserélni. Hogyha leállítjátok a motort, akkor ezt egy kopogó hang fogja jelezni, hogy már a lendítőkerék az már cserés. Illetve a váltónál, hogyha automata váltós modellről beszélünk, akkor a váltó szolenoidok azok tudnak sérülni, illetve tönkre menni a nagy nyomatéknak köszönhetően. Ezt úgy tudjátok kiszűrni, hogy a váltó milyen állapotban van, hogyha a váltó az megfelelő fordulaton, illetve gázpedál állásnál szépen vált, akkor azzal minden rendben van. Hogyha némi rendellenesség előfordul, kicsit később vált, illetve nem olyan szépen vált, akkor azt még egy olajcserével, illetve szűrőjének a cseréjével azt ki lehet küszöbölni, ami az automata váltóra érvényes. Viszont, hogyha már ránt, illetve rendellenes a működése, akkor ott mindenféleképpen csak a felújítás tud segíteni, hogy a váltó az ismét jól tudjon működni. Az N62B48-as motor az már némileg erősebb lett, az már 367 lóerőt és 490 Nm nyomatékot tud. Ezzel a motorral még kellemesebb utazni ezzel az autóval. Ami érdekesség még, hogy mind a kettőt automata váltóval és kéziváltóval is el lehetett érni, viszont a kéziváltósok azok nagyon-nagyon szűk darabszámban készültek. A
A következő szériagyártásban készült motor az a mindenki által istenített, és számomra is nagy kedvenc, az M5-ös, illetve az M6-osba került V10-es, S85-ös V10-es motor. Ez is egy benzines motor, ez egy nagyon-nagyon pörgős, hatalmas nagy motor, 5000 köbcentiről és 507-es lóerőről beszélünk, 520 Nm nyomatékot tud a motor. Ezt a motort is mindenféleképpen érdemes egyébként forgatni, hiszen tulajdonképpen ez erre készült, viszont ennek a motornak a probléma listája azért lényegesen több, illetve költségesebb, mint az eddigi motorokat, amiket megemlítettem, mert ugyanis itt már mind a nyomaték is nagy, illetve a fordulatszám is sokkal-sokkal nagyobb, mert ugyanis ez 8250-ig pörög, míg az előző V8-osok azok 6500-as fordulatszámnál már nem nagyon hajlandóak tovább forogni. Viszont amit érdemes tudni, hogy az M5-ös, illetve az M6-osba szerelt V10-es motorok azok az olajra, mint az összes többi, de főként ezek nagyon-nagyon allergiásak, hogyha a megfelelő mennyiségű, illetve minőségű olajat megkapta, és melegen volt használva igazán komolyan, akkor a motor az igazából elég jól bírja a terhelést, viszont hogyha nem megfelelő minőségű, mennyiségű volt benne az olaj, illetve a motor az hidegen is ugyebár nagyobb terhelést kapott, tehát elkezdték hamarabb tolni neki, akkor az előfordulhat tulajdonképpen, hogy a motor az akár 100 000 kilométeren belül is csapágyas lehet. És azért az eléggé komoly összeget tud kivenni az ember zsebéből. Ami még érdemes odafigyelni, hogy ez tényleg egy hatalmas nagy motor, itt már nem nagyon fér bele több minden dolog a motortérbe, úgyhogy rendesen kitölti a teret, így a hőtermelés az még fokozottabb, mint az előző motoroknál, így az olajszivárgás az itt több helyen is megjelenhet, egy bizonyos futás teljesítmény fölött, viszont ebben az M5-ös, illetve az M6-osban Amerikában készült kéziváltó, tehát az amerikai kivitelekben, viszont Európában ezt nem lehetett kapni, tehát ez hihetetlenül ritka. Viszont amivel meg lehetett vásárolni Európába, az pedig az SMG váltó. Ez az, ami tulajdonképpen egy újabb hibaforrás, mert ugyanis ezt a hatalmas nagy nyomatékot, ezt az SMG váltó át tudja vinni, viszont mivel ez is olyan kopó alkatrészekből áll, amelyek el tudnak öregedni, illetve tönkre tudnak menni, így a váltófelújítás is azért egy ilyen 200-300 000 kilométernél már mindenféleképpen esedékes, és több olyan dolog is tönkre mehet benne, amelynek a cseréje miatt mindenféleképpen szükséges levenni a váltót, ami azért költséges. Akkor van még egy olyan különleges V8-as motor, amit az Alpina cég gyártott, mégpedig egy Széria N62B44-es motorból, amire rátettek egy kompresszor feltöltőt, és ez volt így, ha mondhatom így, a Széria gyártásban a legkomolyabb, legerősebb és a legnyomatékosabb motor, mert ugyanis a V8-as motorhoz, hogy a kompresszort rátették, így 530 lóerő, tehát sokkal több a teljesítménye, mint az M5-ös 507 lóerejéhez képest, illetve a nyomaték az pedig még drasztikusabb, az 725 Nm. Úgyhogy ezzel az autó még konkrétan hamarabb is van fent 100-on, mint az M5-ös, viszont erre a motorra nem nagyon tudok nektek külön hibaforrás mondani, valószínűleg a kompresszorjárókerék mehet tönkre, illetve ugyanazok a dolgok a nagyobb terhelésnek következtében, mint ami mondjuk az M5-ösre is igaz, tehát ugyanúgy motor, váltó, csapágyazás, illetve kardántengely, differenciálműt, ezért ezt a hatalmas nagy nyomatékot valaminek át kell vinnie. Milyen extrákkal rendeltétek volna meg, ha lehetett volna? Az enyémben például az, hogy nem extra, igazából ez egy alapkivitel, ha fogalmazhatok így, mert ugyebár manuális váltó van benne, nem automata, viszont emiatt eléggé kuriózumnak mondhatom.
Viszont ami nagyon érdekes, hogy nincsen benne még így sem spare differenciálmű, ami eléggé meglepő. Kormányfűtés ugyanúgy van benne ez a németül mondva, ez a Standbetrieb, hogyha megállsz tulajdonképpen valahol egy felmelegített hosszú út után, és akkor ott leállítod az autódat, akkor utána 3-4 óra hosszán keresztül még mindig eléggé meleg a motor, és akkor abból tudsz némi hőt az utastérbe visszanyerni. Ez egy okos dolog, de jobban örülnék, meg szerintem ti is, hogyha lenne benne állófűtés, mert ezzel azt is lehetett ugyanúgy kérni. Állófűtésnek amúgy rengeteg sok előnye van, ebben most nem megyek bele, de viszont nagyon-nagyon jó volna. Én szeretem az autót nagyon, és meg is akarom tartani. Amit én szívesen beletettem volna, akár Alcantara, mint anyagában, tehát Alcantara ülés, vagy tetőkárpit, vagy ezek, amik elérhetők volnának, illetve egy komplett Alpina belső, illetve külső, mert így az nagyon-nagyon megfogott. Hát igen, ez keveseknek aratik meg egy 6-os tulajnak. Tehát téli karbantartásnál az autónál, hogyha napi szinten, napi használatban van az autó, akkor mindenféleképpen ajánlom, hogy itt azt a gumikédet, gumitömítést itt körbe, ezt tisztítsátok meg, és valami szilikonos alapú zsírral, esetleg olajjal, mindenféleképpen ami a gumit ápolja, gumiápolóval, azzal kenjétek be, és utána az ajtónak az ablaka is nagyon szépen fog tudni majd csúszni, és akkor talán ez is tud segíteni abban, hogy nem fog ellenállást érzékelni az ablak felhúzásánál, így ezzel is tudtok némi hibát kiszűrni vele. Az előző tulajnál már itt egy szakadás jelent meg a kibeszállásnak következtében, így ezt a gumitömítést ki lehet ugyan cserélni, nem annyira nagyon költséges, de nem is féléres összeg. Meg annyit hozzátennék, hogy a 6-os, hogy általában az összes tulaj elmondta, hogy a belső tér műanyag elemeinek kopás az mindenhol észrevehető, ahol rendesen használták az autót. Ha csak nincs 100 000 km alatt a futás teljesítményt is láthatjuk, például bal első ablakemelő gomb, hogy itt a soft touch műanyag burkolat bevonat az elkezdett mállani szépen lefelé. Ugye ezeket fel lehet újítani mindenféle erre specializált szakmabéli emberke. Elég sokan foglalkoznak itthon is, ugye bőrfestéssel, meg panelek felújításával. Ezeket egy napos melóval ki lehet szerelni az autóból. Akár lehet utólagos VTM fóliával bevonni a belső dekor betéteket, ilyen 40 000 forintból meg lehet oldani. És akkor meg kéne mutatni még az extrádat, a nagy extrádat, a kormányfűtést, ami aztán a 7-es sorozatban debütált az E65-be, talán vagy még előtte az E38-ba. Az E38-ban már volt, szerintem abban jelent meg elsőnek. A kormányfűtés az igazából itt található, ott, ahol tudjátok állítani magát a kormányoszlopot, és személyes tapasztalat tényleg egy körülbelül 2 perc elteltével már kézmeleg a kormány, és nagyon-nagyon kellemes tapintásúvá válik, és hideg időben egy nagyon-nagyon jó barát, úgyhogy érdekesség, hogy ez nem minden autóban található meg, sőt igen kevésben, de egy nagyon-nagyon jó extra. Hogyha egy ilyenre találtok, akkor azt mindenféleképpen ajánlani tudom. Én teljesen elégedett vagyok bele az én autómban, amik extrák, ugye a Dynamic Drive inkább csak stabil, egyenes próbálja tartani kanyarban, szóval a dőlésszögét, aktív stabilizátor. Illetve kanyarkövető lámpa van még benne. Aha. Ja, ugye a Logic 7 van még benne, Hát ami hangrendszer.
Neked a sima 676-os van, ugye? Nekem a 3 lépcső van, nem az alap, hanem a középső, azt nem tudom pontosan, hogy hívják. Hát nálam igazából egy ilyen fejlődő cucc az egész, mert szeretnék bele androidos fejegységet, később vásárolni az ilyen 500 euró körül lesz, mert unom már a CD-írást. Ezt nem tudja a gyár ilyen párom CD-ket sajnos 2004. júliusi gyártással, pedig már elvileg tudták, de ez nem tudja. Tehát az iDrive szeretném, hogy ki legyen cserélve. Egyébként M6-os tükröt vettem rá, komplett M csomagot M6-ra, optikára alakítgatom át az autót magáról, mert a forma abszolút bejön. M6 belső van benne, MS lökhárítók, de egy belső extra felszereltség talán ki is merül abban, hogy sportbelsős, meg sportkormányt vettem rá, mindent újra bőröztettem, az összes plastikot, mindent felújítgattam. Köszönjük, hogy néztetek minket, ha bármilyen kérésetek van, írjatok a YouTube-nak a komment részébe, és iratkozzatok fel a további videókért. Ha egyéb kérésetek van hozzánk, akkor írjatok privátba, vagy akkor a kommentsába. Köszönjük szépen, hogy megnéztetek minket. Reméljük, hogy tudtuk nektek valamilyen módon segíteni a 6-os használt E63-as vagy 64-es vásárlás előtt. Búcsúzzunk, sziasztok, hello! Sziasztok!